Sziasztok! A mai videóban meglássuk, hogy apa mennyire ért az ápolókhoz. Apa, hogy meglássuk. Add oda nekem a száraz bőrre ápolót. Száraz bőrre ápoló. Száraz bőrre van. És nem fogjuk, vagy... Tessék. Bella. Először is add oda a kézkesztyűbe, tudod ezt a feleset? Kézkesztyű. Kézkesztyű. Nem tudom mi ez, hogy... Ügyes! Másikat is kérem. Csak arra tippöltem. Ügyes vagy. És akkor ezt most ráteszünk a száraz bőrre. Ennyi mére? Bár ez tényleg száraz bőrre van? Hát sokan. Dehogy. Jó, most add nekem oda az ápolót. Én vagyok ápoló. Ez nem az ápoló, ez krém. Ja. Ez nem ápoló, ez száraz bőrre van. Igen. Ez orvosi. Nem tudom, minek te. Ápoló! Te... Nem második próbára. Ápoló. Ez az ápoló, az nagyon jó. Hogy mindent ki kell próbálnom meg az ápolót is. Jó, add nekem oda az a priccalet, tudod, az a ápoló, az a rózsavíz. Igen. Jó. Fú. Add nekem most oda a szájbalzsamot. Mondom, a szájbalzsam, nem rúzs. Ez szájcsillagít. Szájbalzsam. Ez szájbalzsam? Hajrá, hajrá. Szájbalzsam? Hajrá. Ezt kell használnom őszintén szájbalzsamra. Értitek? Éjszakai ajak balzsám. De hát most el fog ölteni a szar. Fú, de olajos. Part 2 is lesz.